A hidegháború egy 1947 és 1989 között tartó történelmi időszak volt, amit a kapitalista Egyesült Államok és a kommunista Szovjetunió közötti folyamatos ellenségeskedés és versengés jellemzett. A második világháború után ez a két szuperhatalom érdekszférákra osztotta a világot, amiknek a határán bontakoztak ki a hidegháborús konfliktusok. 1945-ben a koreai félszigetet északon szovjet, délen az amerikai csapatok szabadították fel a japán uralom alól. A győztesek közötti határvonal a 38. szélességi kör mentén húzódott. Délen az Egyesült Államok a demokratikus erőket támogatta, míg északon a Szovjetunió segítségével a kommunista Kim Il-sen került hatalomra. A két országrész fejlődése ezért eltérően alakult, délen a nyugati piacgazdasági modellt, míg északon a sztálinista mintát vezették be, ráadásul ott egy nagyarányú fegyverkezési programot is megvalósítottak. A félsziget újraegyesítése mindkét oldalon fontos politikai cél maradt, amire 1950-ben Kim Il-sen katonai erővel tett kísérletet. Miután a háborús terveit Sztálin és Mao Zedong kínai vezető is jóváhagyta, a határincidensek egyikét ürügyként felhasználva az észak-koreai hadsereg megindult a déli főváros Szöul irányába. A váratlan támadás gyors sikert ért el, de a helyzet megváltoztatására tett kísérletet az ENSZ biztonsági tanácsa a Szovjetunió távolmaradása mellett elutasította, és egy nemzetközi haderő felállítását hagyta jóvá. A hadsereg 90%-a amerikai katonákból állt, aminek a parancsnoka Douglas MacArthur amerikai tábornok lett. MacArthur tábornok úgy döntött, hogy a 38. szélességi fok közelében teszi partra a csapatait, amivel gyakorlatilag az addig előrenyomuló észak-koreai erők hátába került. A szorult helyzetüket felismerve az északiek ezután a visszavonulást választották, de a nyomasztó technológiai fölény miatt az ENSZ csapatokat feltartóztatni nem tudták. A koreai-kínai határig hátráló kommunista hadsereg azonban külső segítséget kapott, és a háború újabb fordulatot vett. A nemzetközi erők sikereitől megrettenő Mao Zedong kínai vezető több százezer kínai önkéntest állított csatasorba Kim Il-sen oldalán, aminek eredményeként a kommunisták ismét átvették a kezdeményezést. 1951-re a szemben álló felek az eredeti határvonal mentén küzdöttek egymással, és gyakorlatilag patthelyzet állt elő. Bár a következő 2 évben is véres csatákat vívtak egymással, a frontvonal nem mozdult, megmerevedett. Ugyan a harc beszüntetéséről már 1951-től kezdve folytak tárgyalások, de a mindkét fél számára elfogadható feltételekben nagyon nehezen tudtak megegyezni. Az egyik legtöbb vitát okozó kérdés például az észak-koreai hadifoglyok sorsa volt. A szigorú kommunista álláspont az volt, hogy a katonáinak vissza kell térnie északra, ezzel szemben, ismerve az ottani viszonyokat, a dél-koreai és szövetséges diplomaták azért küzdöttek, hogy a kiszabaduló foglyok maguk dönthessék el, hogy hol akarják folytatni az életüket. A tárgyalások alkudozásai 2 évig tartottak, végül 1953 nyarán a harcoló felek aláírták a Panmunjom-i fegyverszünetet, amely véget vetett a koreai háborúnak. A szerződés a fennálló arcvonal mentén a 38. szélességi körön egy 4 km széles demilitarizált övezetet hozott létre, és rögzítette Korea napjainkig tartó kettéosztottságát. A fegyverszünet tehát véget vetett a harci cselekményeknek, de a konfliktus megoldásában ez csak fél sikert hozott, hiszen a két Korea közötti békeszerződést a mai napig nem sikerült megkötni. A háború több milliónyi katonai és civil áldozatot követelt, akiknek a száma a háborút követő évtizedekben további 500 fővel nőtt a demarkáció zónában gyakori incidensek következtében. Az Egyesült Államok hadseregének veszteséglistáján több mint 50 000 fő szerepelt, ami miatt a koreai háború a hidegháború egyik legvéresebb konfliktusaként maradt meg az amerikai történelemben. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!